Hello, Isti vagyok, és a mai videóban egy intrót fogok nektek elkészíteni. Elskának a videó és intróját. Kezdjük! Úgy kezd elkezdeni, hogy kép. Majd beszúrtok. Elska már megcsinálta, Paintbe csinálta. Na, szúr be. Ez lesz Elskának az intrója. Megmutatom nektek, hogy hogyan lehet úgy, mint az enyém. Nem jó. De hátradőlős az jó. Nem, valami értelmes. Ez jó lesz nagyjából, de kús. Itt van mellettem Eluska is. Sziasztok! Sziasztok! Itt van mellettem Eluska is, és akkor a mai videóban ő fogja nekem diktálni az észt. Kivételesen, na. Úgy a beszúrás, már elmondtam miket szurkáljak be. Ezt, igaz? Aha. Igen, most Erske is itt van mellettem, szakkommentálja az eseményeket. Normális vagy. Igen, normális vagyok. Azt kezdi normális, hogy gyerekek. Hát gyerekek. Ha dikkat amore hát istim forest. The EA Sport. Ott van az a sor végén, ott van. Ez? Aha. Akkor ez lesz. Jó. Eredetileg is ezt terveztük be. Van, ugye? Aha. Jó, akkor most megmutatom, hogy csinálom hozzá a hangot. Hücsű, ne! Megállj, mindjárt visszatérek. Rendben? Visszatértem! Na, akkor ott tartottunk, hogy hogyan lehet a hangot beszúrni. Mindjárt van, hücs. Ott van, beszúrás. Most szúrom be a hangot. 16 és fél esztendes, hogy melyik legyen? Vagy kell? Valami ilyen mulatós. Mert ez is, de jó, ez az enyém, ez nem lopod -e. Nélküled az élet gyötrelem. Vagy a... Csak azért. Csak azért? Az is jó. Azt is szeretem. Miért? Igen, automatikusan. Jaj, itt egy kis hang. Szám úgy csináltam, így húztam meg egy kicsit. Meghúzom. Ide. És akkor... Minta. Szerintem jó? Szerintem is. Szerintem jó? Oké, akkor azt mondjuk beidősíti. Ja, animáció. Jó, ez igen. Ez meg. Igen, diavetítés, időzítés próba. Ott, jó van, időzítés próba. Így jó lesz ez intro. Jó lesz, és akkor így lesz az intrója, csak Eluska nem fogja ezt így megvárni, hogy jön a szeretett Eluska videósotok. Igen, majdnem arra mentem rá, hogy nem. Tizenegy. Oké, így jó. Bemutató 11. Na, bemutatok még egy érdekességet. Hol tartunk a videóban? Ezt most már így csinálom. Így. Jó, hát itt jó lesz lent. Francba. Oké, így be. 49, 50. Oké, na. Mutatok nektek valamit. Nem csinálsz láthatatlanul. Azt már csináltam. Azt mondja, hogy nem csak láthatatlanul. Jó, csinálok egyet.
Ezt úgy kell csinálni, új mappa alt 0160. Így nincs neve. És mi a QGS ez? Tulajdonságok. Videóban láttam én is. Ja, az már itt volt. Azt már itt csinálta. Keresünk neki egy ikont, tényleg. Keres. Ne, láthatatlan. Ne, csinálj. Hát az ugyanaz, figyeld, hogy itt elhúzod és megkeresed. De ez olyan vicces lesz, mert keresünk Mozilla. Jó, te tudod. Érted? Olyan opera is. Nincs, mert ezt kitöröltem. Tudod, ilyen fölös mappa mare. Lomtárba helyez ezt a szart. Fost. Skype. Vagy ez. Ezt is törlöm. 800 kilobájt. Videó faszkurva. Oké. Megcsinálsz, hogy akarsz. Office. Semmi ikon. Jött egy exe file. Ez hülye. Mindegy, akkor láthatatlan lesz a mappa, nem? Jó van, ezt a mappát akkor kitörlöm. Lomtár kiürítése. Lomtár kiürítése. Lomtár kiürítése. És akkor megkeresed a láthatatlan ikont. Igen. Ott van. Várjuk, ez. Alkalmaz. Ott van. És ebben titkosat is rejthettek. Csak így találd meg, vagy így. Ott van, azon. Jó van, ezt beteszem az Isti cuccokba. Igen, leszarom. Jó, nincs kint. Ezen itt lenne a vége a videónak. Sziasztok! Sziasztok!